ültetéshez. Itten készült egy kapu, maradtok a kutyák ellen, hogy ide ne tudjanak bejönni. Ezt itten bekalincsolom. És akkor messziről így néz ki ez a dolog. Ez itt egy állvány, amire majd futni fognak. Például itt most éppen a paradicsomok. Itt vannak beültetve a paprika palánták. Végig, itt kétféle paprika van, így enyhén csípős, meg egy kápia paprika fajta. És akkor itt, ahol nem látsz éppen semmit, itt már el van ültetve az uborka, és akkor itt a sarokban pedig 4 tő dinnye. Ezen az oldalon is itt sárga dinnye. Itt. És akkor innentől kezdve szintén uborkák. És akkor itt pedig láthatod a paradicsomokat, ha legközelebb itt vannak ilyen pincurkák, a paradicsom palánták. Itt kétféle paradicsom van, hát mind a kettő, az egyik fürtös, a másik pedig egy ilyen nagyobb fajta. És akkor ugye ez az állvány majd arra fog szolgálni, hogy ilyen szálak lesznek fölhúzva rá, és akkor a paradicsom ahhoz lesz föl erősítve, arra tudjon majd fölfelé nőni, mert ezek ugye elég nagyra nőnek. És akkor még itt vannak ezek a cserepek, ezekbe petrezselyen van, ebbe kapor, ez pedig, amit a hajunkra izélünk, az a cucc. És akkor még ide a kerítésbe, ebbe a dzsindzsás füves izébe, a részbe csemege kukoricát ültettem. Hát el lesz ott. Na és akkor itt van, ez már itt a marináik mögötti rész. Itt látod, hogy itt hát nő a csalán, de direkt nem írtottam ki, mert majd csalán leves oldatot fogok csinálni, mielőtt felmagzik előtte, vagy virágzás előtt. Itt is van, hátul is. Szóval itt van az új hagyma. Ez én jövő hét végén már fogyaszthatóvá fogom nyilvánítani. Itt mi ez? Cékla van ültetve, ezt majd egyelnem kell, mert egy picit sűrűn ültettem, nem fog tudni fejesedni. Itt ugye két ágyás új hagyma van. Akkor ide paradicsom, de hogy is, salátát ültettem, alapvetően saláta magot, de hát ahogy látod, eléggé ilyen foghíjasan jött ki, úgyhogy itt már van 3, itt van 1, 2, 3 padlizsán magról bent növesztett padlizsán palánta kiültetve, és akkor ide pedig cukkinit ültettem. Akkor ugye itt vannak, innentől kezdődnek az édes paprikák beültetve minden közé, itt éppen a metélő hagyma, és akkor innentől kezdődik a hónapos retek. Ez már gyönyörűen fejesedik. Itt látható, hogy milyen szépen fejesednek, valaki már meg is kóstolta, aki nem mi voltunk. Úgyhogy ezt nem sokára el lehet kezdeni enni, és akkor majd ennek a helyére is lesz valami ültetve, hogyha ez föl lesz szedve. Hát a spenót az gyönyörű, amint látod, úgyhogy ezt én holnap le fogom szedni, és valamit főznöm kell belőle, mert meg kell szedni. Ezek a saláták itt, én ezeket bent magról ültettem, palántát neveltem belőle, és úgy lettek kiültetve, és ezért ilyen gyönyörűek. És akkor ugye itt is folytatódik az édes paprika, ugye így közé ültetgettem, és ezen a túl oldalon pedig baby spenótot vetettem, hát még nem jött ki, mert ez mostani történet. És akkor itt egy másik fajta hónapos retek van, ami annyira nem jól jött ki, mint a másik, és akkor itt ide is ültettem kis paprikákat, illetve itt a túloldalon meg már cukkinit ültettem végig. Magot. Tehát most az majd valamikor ki fog jönni. Ez itt lóbab, gyönyörű. Ennek is lett egy ilyen állvány ide állítva, és akkor ők is ugye futni fognak fölfelé.
És akkor itt, ahol nincsen semmi, itt is baby spenót van vetve, majd valamikor jönnek kifelé. És akkor az utolsó ágyás, az itt ilyen vegyes, szintén, hogy édespaprika. Ezeket tegnap ültettem ide, ezek is ugye a magról bent palántázott saláták, és akkor palántának ültettem már ki. Ezzel látszik, hogy a meztelen csiga meg eszegette. Vettem ilyen részcsíkot, mindenhova ki van húzva, és akkor elméletileg azóta nem tudnak följönni ide az ágyásba a meztelen csigák. És akkor ott is túloldalon is vannak kis paprikák. Itt egyet valaki már megzabált, vagy nem tudom, mit csinált vele. De úgy látszik, hogy igen, hogy megeszegette neki a kis szárát, úgyhogy egy itten kidőlt egy kis paprika sajnos. Majd egy ugor, vagy paradicsom palántán még van, majd oda benyomom. Na hát ez a zöldséges kert, és akkor mindjárt csinálok egy videót a virágos kertről, meg a gyümölcsfákról is.